Ahhoz, hogy Angulárban tudjunk fejleszteni, a fejlesztő körülöttek kívül szükség van a gépünkön még az Angular környezetre is. Ez a környezet gyakorlatilag az Angular CLI-t jelenti. Az Angular CLI telepítéséhez ez npm csomagkezelőre van szükség, amit viszont a Node.js-nek az oldaláról tudunk beszerezni. Válasszuk ki a disztribúciónkat, mi az, amit használunk, és az ott leírtak alapján telepítsük fel a megfelelő Node.js verziót. Hogyha ezzel megvagyunk, akkor jöhet az Angular npm install-g Angular CLI. Innentől kezdve ezzel megvagyunk, van egy működő Angular környezet a rendszerünkben. Oké, hozzunk létre egy új projektet. A szolgáltatásunknak a frontend könyvtárába egy Angularon belül hozzuk létre azt az Angularos alkalmazást, amit írni fogunk. Lépjünk bele, és az ng szerver indítsuk el. Innentől kezdve működik az Angularos alkalmazásunk. Jó, azért még pár dologra szükségünk lesz itt a telepítés gyanánt. Például egy úgynevezett Angular materiálra. Ez egy ilyen Google materiál alapú felhasználói felület, amit a projektünknek kiadjuk az ng ad Angular materiál parancsot, és fel fogja telepíteni. Innentől kezdve rengeteg komponenst elérünk, és ezekből a komponensekből fel fogjuk tudni építeni az alkalmazásunkat. Oké, van anguláros környezetünk, van materiális környezetünk, hozzá van anguláros projektünk, hozzákezdhetünk az alkalmazásunk megírásához. Először is, amikor elindul az alkalmazásunk, akkor a projekttel létrehozott app komponent osztály fog elindulni. Ez az app komponent igazából áll egy TS-föl, egy TypeScript fájlból, egy hozzá tartozó template-ből. Mivel az oldalunk nem egy oldalból áll, ezért a routert is be kell hozzáállítani, routingot is be kell hozzáállítani. Értelemszerűen, amikor létrehoztuk az Angular komponensünket, akkor azt mondtuk, hogy routing, ott kérünk, illetve a CSS-nél megadtuk az SCSS-es változatot, mondjuk kezdőknél ez teljesen jó. Ahhoz, hogy az oldalunk ilyen szép, egyszerű, letisztult legyen, hogy rendelkezzen egy fejléccel, egy tartalommal és egy lábléccel, mindez középre igazítva mindenhol, nem árt, hogyha megismerkedünk egy kicsit az elemek elrendezése témaköréből a Flexbox-szal. Miután ezt elolvastuk és megtanultuk, jöhet ennek az alkalmazása. Flexboxot igazából anguláros eszközökkel is az alkalmazásunkba belerakhatnánk, de igazából az itt elolvasott CSS-es megoldásokkal is teljesen jól el leszünk. Először is szükségünk lesz egy boxra, amiben az egész alkalmazásunk helyet fog kapni. Ennek megmondjuk, hogy az elrendezése legyen értelemszerűen flexes, oszlopos, oszlopirányú, illetve megmondjuk a minimális szélessége, minimális magassága, az legyen egyenlő a maximálisan látható területtel, illetve amire még szükségünk lesz, hogy az elemek középre legyenek pakolva. Innentől kezdve, hogyha ezzel megvagyunk, csináljuk meg a fejlécet, a láblécet, és hát a kettő közé tegyünk egyelőre egy üres teget. Flex Grow-nál lehet ilyen szétnyomásos dolgot állítani a Flexnél, tehát ez azt jelenti, hogy
a FlexGrow-nál megadott arányban fogja az egyes dobozoknak az össze, illetve széttolását megoldani a rendszer. Tehát azt jelenti, hogy a teljes látható magassága miénk, és ez úgy fog eloszlani, hogy a két nullás elemünk, a fejléc meg a lábléc éppen annyit fog kapni, amennyit ő fog igényelni, az összes többi hely pedig a középső elemünké lesz. Jó, fontos, hogy a középső elemben ott fogjuk megvalósítani a teljes routing folyamatot. Ez azt jelenti, hogy a fejléc és a lábléc az igazából kötött az alkalmazásunkba ezen a szinten, és minden más változó rész középre fog betöltődni. Erre a középső részre is azt fogjuk mondani, hogy ő egy flexes elem lesz, szintén oszlopos elrendezéssel, és neki már két dolgot fogunk megmondani, a Justify Content Center-t, illetve az Align Item Center, tehát hogy minden irányból ő középre legyen rendezve. Ezt követően immáron, hogyha valamit ebbe a boxba fogunk betölteni, akkor az szépen itt középen fog nekünk megjelenni. Oké. Szó volt a routingról, azaz az oldalakról. Az alkalmazásunk több oldalból fog állni, ezért a routing modulokat kiválasztottuk a projektenkhez, illetve hozzáraktuk a létrehozásakor. Az App Routing Modulesban lesz nekünk egy routers tömbünk, és ide kell felvenni azokat az oldalakat, amiket az alkalmazásunkban elérhetővé kívánunk tenni, és ahhoz egy komponenst hozzá kell csapnunk. Egy ilyen komponent az ng-generate komponenttel fog létrejönni, hozzunk létre egy oldalkönyvtárat, és abba belépve nézzük meg, hogy milyen oldalaink lesznek. Lesz nekünk esetünkben most lesz itt egy asztaladminisztráció, ebbe belépve hozzuk létre a table page komponentest. Írjuk meg hozzá a routingot, ez azt jelenti, hogy ha a per table-re fogunk hivatkozni, akkor a per table page komponent fogja azt a kérést kiszolgálni, illetve ha nincs semmilyen kiválasztott útvonalunk, akkor menjünk automatikusan a table-re. Na, mit fog csinálni ez a table-ünk? Table-ünknek két dolga lesz. Egyrészt, illetve hát három dolga mondjuk. Egyrészt megjeleníti az elérhető, illetve a nem elérhető asztalokat, és ezek között tetszőlegesen lehet váltani. Tehát ez engedélyezni, illetve asztalokat tiltani. Jó, ezen kívül lehetőségünk lesz asztalokat szerkeszteni, későbbiekben már asztalokat felvinni is, illetve asztalokat törölni mondjuk. Nézzük meg, hogyan fog történni az asztaloknak a megjelenítése. No, hát kezdjük akkor azzal, hogy valamilyen úton módon el kell tudnunk érni az adatokat a mikroszolgáltatásunkból. Indítsuk el a mikroszolgáltatásunkat, és miután elindítottuk, akkor lesz nekünk egy olyan oldalunk, hogy localhost 8080 table API docs. Ez egy ilyen JSON file, ez egy standard szolgáltatás leíró, OpenAPI szolgáltatás leíró file, és menjünk el az appswagger hub.com-ra, lépjünk ide be, és az előbb látott JSON-ünket lementve hozzunk létre egy új API-t. Jó? Import API, docset API, és itt lehet kitallózni a fájlt, és hogyha ezzel meg vagyunk, akkor lesz egy ilyen oldalunk. Azért jó nekünk ez a Swagger Hub, mert az export után, ha sikeresen sikerült beimportálni ezt a fájlt, a client SDK-nál van egy TypeScript Angular nevezetű dolog. Ha ezt megnyomjuk és letöltjük a fájlt, akkor lesz egy ugyanolyan
kliensünk ehhez a szolgáltatáshoz, mint már azt a jávás környezetben generáltunk, csak most Angulárba. Fogjuk meg ezt az egész könyvtárat, amit lementettünk, kicsomagolva, másoljuk be, mondjuk az alkalmazásunkon belül létrehozott services könyvtárba, egy ilyen table könyvtárba, már mondjuk az asztal service lesz, amit itt fogunk kezelni, másoljuk ide be az API-t, mind amit kaptunk, a resource-öket, a leírókat, a modelleket, ez azt jelenti, hogy innentől kezdve van itt egy table TS-ünk, ami pontosan egy asztal leírásnak felel meg. Jó, és innentől kezdve az objektumot már használhatjuk is. Jó, API modul configuration encode index variable jöjjön még szépen ide be a könyvtárba. Ez azt jelenti, hogy az így kigenerált szervizetnek itt egy könyvtár, és fogjuk, bemásoljuk, és nem nyúlunk hozzá innentől kezdve. Na, így fogunk tudni ezzel kommunikálni. Ez szükséges ahhoz, hogy tudjunk kommunikálni, ez tartalmazza azt a kódot, amit nekünk meg kell hívnunk, amikor elindul ez a table page objektumunk. Tanulmányozzuk az objektumok életciklusát, egy nagyon fontos dolog. Itt olyan dolgokat fogunk találni, hogy az objektumunknak különféle interfészek implementálása után lesznek bizonyos metódusaik, amik automatikusan adott életciklusban meg fognak hívódni. Ilyen az ng oninit például. Ahhoz, hogy ilyen ng oninitünk legyen, értelemszerűen nekünk kellett implementálnunk az oninit interfészt, és a konstruktorba berakjuk szépen a mi kis admin resource service-ünket, sőt, mivel felugró ablakokat szeretnénk kezelni, egy ilyen mat dialog nevezetű dolgot is. Fontos, hogyha ezt a mat dialogot berakjuk ide, ez egy modulban lesz, szóval importálnunk kell a mat dialog modult is az alkalmazásunkban, mégpedig az app modulunkba és az importnál. Fontos, hogyha ezt a app modult módosítjuk, akkor nem lesz jó a hot deploy, akkor állítsuk le az anguláris alkalmazásunkat és indítsuk újra. Jó? Innentől kezdve most már lesznek felugró ablakaink, hogyha megírjuk, és van egy erőforrásunk, aminek, hogyha megírjuk a getByState true, illetve false metódusait, akkor elkéri azokat a JSON-öket a szerverünktől, amit adunk, értelemszerűen most még minden a localhoston működik, és a kapott válaszra feliratkozva, egy aszinkron válasz lesz, subscribe-rel feliratkozva belépünk ebbe a kis ciklusba, illetve metódusba, ahol azt jelenti, hogy a kapott válasz a data lesz, és hogy mit csinálunk ezzel a datával, hát berakjuk egy ilyen Active Tables tömbbe, amit itt deklarálunk a komponensbe. Ez a komponensnek a két kis adattagje lesz, amiben betöltjük a távoli szerverről kapott objektum példányokat. Jó? Lesz egy aktívunk, meg egy inaktívunk, és ezt mind rákötjük az alkalmazásunk indítására az ng-oninit-be. Jó? Azért rakjuk külön metódusra, mert ezeket többször fogjuk használni. Jó? Nézzük tovább az alkalmazásunkat. Ahhoz, hogy megjelenítsük ezeket a komponenseket, illetve ezeket az adatokat, mondjuk tegyük fel őket egy kárdra. Ezt az mat kárdot a Angular materiál oldalról kapjuk meg. És hogyha itt megnézzük szépen, akkor egy ilyen kis kárdról beszélünk, aminek lesz egy fejléce esetünkben, és lesz hozzá egy kis szövegrésze, plusz egy, hát most más nem lesz, fejléc és szövegrész lesz benne. Jó. Oké. Na most ennek a fejlesztése, illetve az ilyen komponensek használata, ez úgy történik, hogy találtunk egy olyat, ami tetszik nekünk, és abból lemásoljuk azokat az elemeket, ami nekünk kell. Esetünkben szükségünk lesz egy mat kárdra, egy headerre, illetve szükségünk lesz egy tartalmi részre is.
Ezeket kitöltjük a megfelelő adatokkal, majd rakunk bele egy listát. Ez a mat list lesz az, amire nekünk szükségünk lesz a megjelenítésnél, hogy ez szépen listába jelenjen meg. Fontos, hogy ha azt szeretnénk, hogy valami megjelenjen, ne jelenjen meg, azt egy ng if-fel tudjuk szabályozni, és mögötte egy logikai kifejezésnek kell lenni. Ide is írhatjuk a logikai kifejezést, tehát én jobb szeretem, hogyha ezek függvényként vannak. Hogyha ez egy bonyolultabb, több eleme kifejezések, akkor egyszerűbb, ha függvényként valósítjuk meg őket és érjük el. Amikor a feldolgozás ide fog érni, akkor mielőtt megnézi, hogy a matkátot bele kell renderelni a tartalomba, meg fogja hívni ezt a függvényt, és hogyha igazat ad vissza, akkor belekerül, ha nem, akkor ez a rész itt teljesen ki fog maradni. Jó, ha ciklikusan kell végrehajtanunk egy elemet, vagy elemeket, akkor erre az ng for fog szolgálni. Jó, let table of active tables. Ez az active tables, ez az itt deklarált elemünk lesz, amit induláskor feltöltöttünk a szervertől kapott adatokkal, és ezt fogjuk szépen egyenként bejárni, és minden egyes bejáráskor kirakunk egy szerkesztő gombot, egy megjelenítés tiltás gombot, illetve majd egy delete gombot. Majd kiírjuk a nevét egy sorba, és az alatta lévő sorba pedig berakjuk, hogy hány férőhely van annál az asztalnál. Jó, ha ezzel megvagyunk, akkor fontos, hogy a matcardhoz és a matlisthez is kell nekünk az app modulba berakni plusz modulokat. Hát van egy card modulunk, illetve van egy list modulunk. Sőt, mivel ikonokat használunk, egy mat ikon modulra is szükségünk lesz. Ha ezzel megvagyunk, akkor jöhet a következő rész, amikor elkezdjük ezeket az elemeket, illetve gombokat ellátni valamilyen elemmel. A klikkelés elem egy gomb esetében aznak így történik, illetve minden esemény elkapása így történik az anguláris környezetben. Ez lehet billentyűfelengedéstől kezdve leütés, bármi fókuszvesztés, stb. Az összes HTML-es esemény, webes eseményünk már elérhető így, ebben a formában. Ez azt jelenti, hogy ha ez bekövetkezik, akkor meg fog hívódni ez a metódus ezzel a paraméterrel. Oké, nézzük meg, hogy nézzünk először egy ilyen egyszerű enable disable komponást. Amikor is azt szeretnénk, hogyha rákattintunk egy ilyenre, legyen egy felugró ablakunk. Jó, ebben a felugró ablakban, nem az, mellette lévő, megjelenik egy cím, egy leírás, meg két esemény, hogy mit szeretnénk mit csinálni. Menjél ki, Bonifác! Jó. Ezek után, ha ezzel megvagyunk, akkor jön az ablaknak a megnyitása. Na szóval, az ablak megnyitása kattintás után meghívódik a metódusunk, egy új komponenst fog eredményezni, amit ugyanúgy az ng-generate komponenttel kellett létrehoznunk. Ez egy modell komponens lesz, és mivel modellba szeretnénk megnyitni, ezért az itt beincludolt dialogot kell használnunk. Ezt a mat dialogot, ő fogja csinálni a felugró ablakunkat, és a felugró ablakunkban fogjuk megvalósítani, hogy átadjuk paraméterként ennek a dialognak ezt a két értéket, illetve egy eseményt, egy ilyen success eventet fogunk lekezelni, ami egy custom esemény, és erre a custom eseményre meghívjuk az engedélyezést, illetve a tiltást, valamint a két listáknak a befrissítését. Nézzük meg, hogy néz ki ez a komponensünk, amit itt elértük. Jó? Mivel ő egy dialog komponens lesz, ezért szükség van egy ilyen hivatkozásra, egy mat dialog refet fog kapni saját magával, illetve
Többek között ezzel lehet majd tudja majd önmagát bezárni, meg néhány saját műveletet még elvégezni, későbbiekben majd még erről részletesebben lesz szó. Illetve mivel adatokat is szeretnénk kapni, ő egy data lesz, aminek a típusa ilyen configuration dialog data. Ez a mi egyedi típusunk, két mező van benne, egy title és egy message. Ezeket adjuk át paraméterként, amit itt komponensen belül majd a data tulajdonsággal fogunk tudni elérni. Jó, még nézzük ennek a felületét, hogy néz ki. Van egy címe, oda betöltjük a title-t, van egy content része, content részbe betöltjük a message-et, amit kaptunk, és van neki egy action része 2 gombbal, egy cancel-lel, meg egy okkal. A cancel-nél azt mondjuk, hogy zárja be az ablakot, az oknál pedig azt mondjuk, hogy erre a success eventre, amit itt megadtunk neki, hogy ő egy kimeneti esemény lesz, adunk egy true értéket, és bezárjuk az ablakot. Innentől kezdve, ha ő meghívódott, és lefutott, visszatér a vezérlés a hívóhelyre, erre a table page komponentre, és mivel volt egy ilyen, ha volt ilyen success eventünk, ezek itt le fognak futni. Jó? Tehát a felugró ablak igazából nem csinált semmit, csak megjelent egy kontrollt adott, és minden vezérléshez kapcsolódó dolgot ide visszaraktunk a szülő objektumba, a komponensbe. Innentől kezdve az egy olyan választó ablak volt, amit tetszőlegesen sokszor fel tudunk majd használni. Bármilyen ilyen eldöntendő kérésre ezt tudjuk használni, és hogy mi legyen az egyes eldöntendő válasz esetén, eldöntött válasz esetén ezt a hívónál fogjuk tudni leprogramozni. Jó? Fontos, hogy ez a feliratkozás igazából egy ugyanolyan subscribe lesz, mint amikor hálózati hivatkozásunk volt, tehát ezt valamikor majd célszerű meg is szüntetni. Jó? Úgyhogy amikor ezt bezártuk, akkor erről iratkozzunk le, erről az eseményről. És innentől kezdve meg vagyunk. Jó. A szerkesztés egyébként ugyanígy történik, csak egy másik komponens fogunk feldobni. Mégpedig egy ilyen editable-ös dolgot. Nézzük meg ezt a table edit insertet, hogy fog ő működni. Az ismert módon megkapja a mat dialogot, illetve az adatot, ami esetünkben egy table lesz. Ha ez nullal van meghívva, ez egy új objektum lesz, akkor ő létrehoz egy új objektumot ilyen típussal, és ugyanaz történik, mint a másik modell esetén. Bezáródik, illetve elküldi az eseményt, elküldi az adatot, ami most már innentől kezdve egy table lesz. Elküldi, és bezáródik utána. A felülete egy kicsit érdekesebb, mert ezen már vannak beviteli mezők is. Beviteli mezőket a legegyszerűbb egy mat form fielden keresztül megvalósítani. A névválasztást azt egyelőre letiltjuk, tehát ezt nem lehet módosítani. Hogyha elindítjuk ezt, akkor jól láthatjuk, hogy itt nem ez, hanem a mellette lévő. Hát most ezt éppen még lehet szerkeszteni, de ezt egyébként majd tiltsuk le. Hogy ezt ne lehessen szerkesztenünk. Mert ha szerkesztjük, akkor igazából nem fogjuk tudni módosítani, mert ez jelenleg a kulcsunk, úgyhogy ezt majd be kell állítanunk még, hogy itt ne legyen szerkeszthető. Jó, van egy labelje, értelemszerűen, hogy tehát hogy mit fogunk megadni, tartozik hozzá egy input mező, egy ikont is belerakhatunk, hogyha szeretnénk, illetve egy magyarázó szöveget az aljára. Jó? Az, hogy a beviteli mezőben egy ilyen mat input össze van rendelve egy belső anguláros komponense, azt az ng modellen keresztül tudjuk megtenni, és itt már ilyen szögletes és kerekzárójeleink vannak. Ez azt jelenti, hogy adatot kaphat onnan, illetve adatot küldhet is oda, tehát módosítani is tudjuk innen az értékét. Jó, ugyanezt fogjuk megcsinálni a formnak a másik mezőre és a kapacitásra.
És hát itt többféle ilyen típusunk van egy mezőre, hogy milyen legyen, ezek közül tetszőlegeset választunk, és ezek úgy fognak kinézni, és automatikusan megkapjuk. Jó, amikor ez lefutott, illetve kattintottunk egy joggombra, akkor le fog futni az alkalmazás, akkor meg fog hívódni a hívó komponensnek a, az a metódusa, amit ide programoztunk ebbe a subscribe-ba, tehát egy modify és egy új adat betöltés. Tehát valahogy így. Itt van egy 44 férőhelyes A1-ünk, és ebből csinálunk gyorsan egy 4 férőhelyeset, rögtön módosult, és hát itt játszhatunk vele, hogy letiltjuk, meg nem tiltjuk le, és ennyi. Mivel mind a kettőnél ugyanúgy működik a dolog, ezért itt már a módosítás automatikusan engedélyezi, jó? Az egy backendes problémák lesz, majd azt is megnézzük a következő hibakezeléses részben. Tehát tiltjuk az asztalt, és ha szerkesztjük, akkor igazából ide fog jönni. Jó? Ha nyomunk egy F5-öt, az újbóli betöltéskor, akkor látjuk, hogy itt még van egy kis problémánk, mert, minthogyha ez itt nem akarna megjelenni, az az inaktív. Így van, mert hogy itt van egy elírás, hogy itt load, inaktív tables kell betöltenünk, és innentől kezdve, hogyha újra töltjük az oldalunkat, akkor megjelennek a használaton kívüli használatban lévők és a használaton kívüli elemek is, amiket külön tudunk szerkeszteni. Feladat, készíts egy ilyen felületet, adatait módosítására, létrehozására, törlésére, engedélyezésre, tiltására. Értelemszerűen, ha az adat hierarchikus, akkor a fát is ebben a rendszerben kezeld. Több lehetőséged van, például kárdokat rakhatsz egymásba, vagy a szülőcsoportok azok kárdok lehetnek, és a végcsoportokat a listák, de lehet minden kárd, és akkor így szépen hierarchikusan tud nyitni. Vagy keresel egy fa komponenst magadnak, és abba rakod bele az egyes elemeket. Még mielőtt befejeznénk, akkor nézzük meg gyorsan még ezt az app modult, ugyanis itt a végén nagyon sok minden belekerült még ebbe az egészbe. Egyrészt volt egy mat buttonunk, a dialógok miatt kellett egy dialog modul, illetve azokon volt egy button, ezért kellett egy mat button is, és a adatbevitelhez szükségünk volt egy mat inputra, illetve egy forms modulra, valamint egy reactive force modulra, melyekkel későbbiekben jobban meg fogunk még ismerkedni. Nos, mivel nincs kérdés, innentől kezdve ti jöttök.